Sziasztok! A mai videóban a világ 10 legmagasabb emberéről tudhattok meg számos érdekességet, és a végén megismerhetitek a valaha ért legmagasabb embert is. 10. helyzet Caroline Welz Németországból. A német modell 206 cm magasra nőtt és 48-as lábokon tippek, de ha ez még nem lenne elég, ehhez a magassághoz 117 kg testsúly is párosul. Szegénykének a gyermekkora sem volt egyszerű, hiszen már 7 éves korában elérte a 150 cm-es magasságot. Rengeteget is túlfolták miatta. Az idén 37 éves bombázónak, felnőtt korában pedig a párválasztással gyűlt meg a baja, ugyanis nálánál magasabb pasit szeretett volna. De idővel feladta az egészet, és végül is egy 192 centis pasi mellett találta meg a boldogságot. 9. Yao Defen Kínából 234 cm-es magassággal. Yao Defen szegény kínai paraszt családban született, teljesen természetes súllyal, mindössze 2,8 kg-mal. 11 éves korára viszont elérte 188 centit, pár évvel később 15 évesen már meghaladta 210 cm-t. Ekkoriban kezdték el vizsgálni nála, mi is okozhatja az elképesztő növekedést. Végső során egy orvoscsoportnak sikerült megállapítani, hogy az agyában lévő tumor okozza a gigantikus testmagasságot. Sajnos a kezelésére nem volt elegendő pénz, így idővel a betegség elhatalmasodott nála, 40 éves korában 2012-ben halt meg, 234 cm volt és 144 kg. 8. helyzet Igor Vovkovinski 235 cm-es testmagassága. Alig 1 centivel nőtt csak magasabbra az előző kínai óriáshoz képest. Ukrajnában született 1982-ben, napjainkban az Egyesült Államokban él, ezáltal ő jelenleg az Egyesült Államok ma is élő legmagasabb embere. Cipő mérete 59-es, testsúlya pedig 186 kg. 7. helyzet Zhang Mingming 236 cm. A világ legmagasabb profi kosárlabdázója volt a maga 236 centével. Kínában született és kezdett kosarazni, majd 2007-ben az Egyesült Államokba szerződött át. Pár nagy filmben is kapott szerepet, köztük a Csúcsformában 3 a legismertebb. Sajnos, mint a legtöbb óriásra nőtt embernél, Mingmingnél is kiderült, hogy egy az agyában található daganat miatt nőtt ekkorára. Viszont őt sikerült megműteni, jól van, napjainkban 36 éves és Kínában él. Hatodik helyzet Nasser Somro Pakisztánból. A pakisztáni óriás 238 cm magasra nőtt, jelenleg egy reptéren dolgozik, de sajnos több betegséggel küzd. Egyik legsúlyosabb probléma nála a tüdejével van. Innen is kívánunk jobbulást az 54 éves, égig érő pakisztánja. 5. helyzet Brahim Takula 246 cm. A folytatásban a világ jelenleg is élő második legmagasabb embere következik, és ezzel át is törtük a bűvös 240 centis testmagasságot. A marokkói származású Brahim egész pontosan 246 centire cseperedett. Lábmérete 58-as, ami nem egy konfekció méret. Egyszer egy cipész 3500 euróért akar készíteni neki egy személyre szabott cipő előtt. Napjainkban Franciaországban él. 4. helyzet Jinat Ali 249 cm. Jinat Ali 1992-ben született Bangladesben. Családja szerint 13 éves korában kezdett el hirtelen, rohamosan nőni. Őnála is megállapították a gigantizmus nevű betegséget. Mivel őt még nem operálták meg, még napjainkban is egyre csak nő. Jelenleg ismert testmagassága nem hivatalosan 249 cm. 3. helyzet Szultán Köszem 251 cm. Törökországban született 1982-ben, és hivatalosan ő a Föld jelenleg is élő legmagasabb embere a maga 251 centjével. Iskolai tanulmányait a magassága miatt nem tudta befejezni, ezért később farmerként dolgozott. 2010-ben gyógyszeres kezelést kapott, hogy a túlzott növekedési hormon szintjét meggátolják a testében.
A kezelés sikeresnek bizonyult, és mostanában egy cirkuszi társulat tagjaként dolgozik és lép fel világszerte. Második helyzet Leonid Sterdnik. Az ukrán Leonid Sterdnik 257 cm magasra nőtt. Állatorvosi végzettséget szerzett, de magassága miatt a világtól elzárkózva egy aprócska faluban élt. A hétköznapi életben rengeteg problémát okozott a hatalmas testmagassága. Egy egyszerű autóbeszállás is kész gyötrelem volt neki. 2014-es haláláig ő volt a világ legmagasabb élő embere. Ezzel elérkeztünk a világon valaha ért legmagasabb emberéhez. Ő pedig nem más, mint az amerikai Robert Wadlow, aki egész pontosan 272 cm magasra nőtt. 1918-ban született 3,8 kg testsúllyal. 4 éves koráig teljesen normális ütemben nőtt, csak ezután figyelték meg nála az irtózatos növekedést. 8 éves korában már elérte a 188 cm, 10 évesen már 198 cm volt és 100 kg. 16 évesen meghaladta a 240 centit és a 160 kg. 21 éves korában mérték a legnagyobb testsúlyát 223 kg, és ehhez már 272 centis testmagasság pársult. Méretei ekkorra már egyre több problémát okoztak neki, csak lábmerevítővel tudott járni. Ez okozta a későbbi halálát. Ugyanis a merevítő felsértette a lábát, és az elfertőződött. Megműtötték, véráttömlesztést is kapott, de 22 éves korában meghalt. Nos, ők voltak a világ legmagasabb emberei. Ha tetszett ez a videóm, oszd meg és iratkozz fel a csatornámra. Sziasztok!